Itt a templom alatt található néhány helység, babamama szoba, a gyerekeknek a gyerekisten tiszteleti termek, illetve egy nagyobb gyülekezeti terem, ahol télen szoktuk tartani az Isten tiszteleteinket. Ezeknek a fűtése és elektromos fűtés és az udvari naprendszer az ezeknek az, vagy hát ennek a rendszernek az energiaellátását biztosítaná majd. Mert hogy, mondja Sipos Előd Zoltán, református lelkész, itt bizony van közösségi élet, és mindent meg is tesznek annak érdekébe, hogy minden korosztály számára nyitott legyen a templom és az alatta húzódó terek. A folyamatos fejlesztésekkel pedig komfortosabbá, barátságosabbá, vagy ha így fogalmazunk, családiasabbá akarják tenni a templomot és a kiszolgáló helységeket. Jó, hálásak is vagyunk az egyházunknak, illetve a magyar államnak, aminek a támogatásával sikerült eddig is felújítani a templomot. Ez eddig 80 millió forintot emésztett föl, egy kicsit többet, de most már maga a templom épület az olyan állapotba került, aminek köszönhetően a gyülekezeti tagjaink a hitéletüket sokkal kulturáltabb környezetben tudják megélni hétről hétre. Most már, hála Istennek, újra hétről hétre, ugyanis a bezártságból itt május elején újra kinyitott a templom, és újra tartunk istentiszteleteket, illetve gyülekezeti alkalmakat is. Egy templom emblematikus épülete egy városnak, és ha szépen felújították, megérdemli, hogy külön világítással is kiemeljék, növeljék jelentőségét. Ez történt a dombovári református templom esetében is. Nagyon fontos minden település életében, azok az emblematikus, ikonikus épületek megőrizzik a múltat. Azokat a külső építészeti jegyeket felújított formában látossák a mai fiatalok, hogy valamikor több évszázad ezelőtt ezeket az alkotó megálmodta. Egy ilyen ünnepélyes pillanat volt tavaly a megyenap, amikor szeptember 1-én itt kezdtünk egy ünnepi szentmisével. A református templom felújítása valamikor augusztus folyamán fejeződött be. Ez év februárjában megkeresett engem a Városszépítés Városvédő Egyesület dombavári vezetősége, és felhívták arra a figyelmemet, hogy Dombaváron minden szép épület meg van világítva, és a felújított református templom ebből picit el van maradva. Valóban ez a folyamat akkor elindult. Nyilván megköszöntem nekik a felvetésüket, és április végére a református templom éjszakai világítása és díszvilágítása elkészült, és mindenkinek javaslom, aki erre jár, és már lehetővé teszik a viszonyok, nézzék meg ezt a templomot ünnepi, szép világított hangulatban. A világítás az egyházak számára amúgy is egy fontos szimbólum. Az Úr Jézus Krisztus azt mondta, hogy ő maga is a világ világossága, de az ő tanítványai is kell, hogy így világítsanak a világban, és mi szeretnénk így világítani, és örülünk, hogyha a templomunk is ezt a szerepet egy kicsit szimbolikusan is, de átveszi, és így megvan világítva. A templom maga tényleg impozáns, de ezzel a felújítási folyamat nem ért véget. Egyrészt a gyülekezetben arról gondolkodnak, hogy a fűtést valamilyen módon megoldják, egyelőre a padok melegítésén gondolkodnak, másrészt az épületet körülvelő kertben kerül majd sor egy jelentősebb beruházásra, melyre a hírek szerint a források is rendelkezésre állnak. Az udvar nem csak mint közösségi tér funkcionál majd, új melléképület, egy ilyen színszerű melléképület épül majd, aminek a tetejére az egész templomot ellátó napelempark kerül majd felhelyezésre, és ez nekünk gazdaságilag is, illetve még a teremtett világ védelme szempontjából is egy fontos szempont. Úgyhogy ez még hátra van, nem csak maga a templomépület, hanem a közvetlen szűkebb környezete is megfelel majd annak, hogy valóban Isten házaként és egy a hívek számára egy olyan hely lehessen, ahol szívesen és örömmel tudnak összegyűlni akár egy gyülekezeti ebéd, táborok, csendes hétvégék, csendes napok alkalmával is.